Tisztelt miniszterhelyettes úr, tisztelt főkonzul úr, tisztelt vezérigazgató úr, tisztelt kormányzati képviselők, kedves partnereink, vendégeink és kedves kollégák! Örömmel és büszkeséggel állok itt ma, hogy együtt ünnepeljük ennek az új gyártóegységünknek a megnyitását itt Várfalván. Ez a beruházás egy újabb jelentős mérföldkő és egy régi álom megvalósítása a KÉSZ csoport életében. A KÉSZ csoport gyártóegységet hozott létre ezzel az üzemmel itt a romániai piacon. Ez az új gyár egy sokkal több, mint csak a falak és a benne lévő gépek, hiszen ez egy újabb közösség és egy közös célokért, sikerekért dolgozó csapat. A cégcsoportunk több mint 20 éve van jelen a romániai építőipari piacon. 2001-ben, amikor alapítottuk a romániai egységünket, nagyfokú nyitottságra és bátorságra volt szükség ahhoz, hogy akkor még csak a szárnyait bontogató magyar társaságként külföldre merjünk lépni, és nem csak exporttevékenységgel, hanem valós beruházással és leánycég alapítással. A KÉSZ csoportnak ez sikerült. Kellett hozzá egy bátor és elkötelezett helyi csapat, valamint az anyavállalati kollégáknak a támogatása is. Azóta a KÉSZ Románia az egyik legsikeresebb külföldi egységünk, az üzleti volument, illetve a szervezetet tekintve, és a legnagyobbra nőtt a határon túli egységeink közül. Visszaigazolta ezzel a cégcsoportunk nemzetközi terjeszkedésének sikerességét és a létjogosultságát is. Mára csaknem 200 kollega tudása, teljesítménye, valamint az egyre bővülő szolgáltatási portfólió garantálja azt, hogy képesek legyünk az ambiciózus stratégiai céljainkat megvalósítani a román piacon is. Itt nem csak a magasépítési piacon vagyunk jelen, hanem például Bukarestben a folyamatban lévő Coralis Apartman fejlesztésünkkel, a kolozsvári irodaházunkkal, lakóingatlanfejlesztésekkel, az ingatlanfejlesztési piacon is megvetettük a lábunkat, és a KÉSZ Románia csapatát és tevékenységét a partnereink a minőséggel és a megbízhatósággal párosítják a piacon. Megszámálhatatlan szép projektet tudhatunk magunk mögött ebben a 20 évben, köztük a kolozsvári Szent Mihály templomot, melyet a rangos Európa Nostra díjjal tüntettek ki. Folyamatban lévő munkáink közül említhetem a Sepsis-Körös-Pataki Kárloki kastély helyreállítási munkálatait, Kovásznál egy spa és wellness központ építését, a Kolozsvári Műszaki Egyetem új épületét és Nagyváradon az MCC épületének a felújítását, valamint a stílgyár komplex megvalósítását. A mai napelt új gyártóüzem a KÉSZ Románia egy olyan komplex beruházása, amelyet a meglévő generál kivitelezési tevékenység mellett egy új üzletág kialakítását is jelenti, és megalapozza a román piacon, elsősorban fém és acélszerkezetek, valamint légtechnikai elemek, csövek, idomok gyártásával. A beruházóink, megrendelőink a gyorsan kivitelezhető és a költséghatékony megoldásokat preferálják, épp ezért a korszerű fémszerkezetek erre a legjobb megoldást tudják nyújtani. Az 1,8 milliárd forint összköltségű beruházás a HEPA Magyar Exportfejlesztési Ügynökség Non-Profit Zrt. Támogatásával a külpiaci növekedési támogatási program keretében jött létre. A gyártóüzem nem csak a versenyképességünket növeli, hanem új munkahelyeket is teremt. Egy gyár indulása mindig egy új fejezetnek a kezdete. Tele van lehetőségekkel és izgalmakkal. Ez az épület nem csak a fejlődést és az innovációt jelképezi, hanem azokat az értékeket is, amelyek a közösségünket leginkább összekötik és jellemzik, a kitartást, az elkötelezettséget, a hosszú távfutást és a jövőbe vetett hitet. Sosem felejtjük el, hogy mindaz, amit elértünk, a csapatmunkán múlik, és a csapatmunkának az eredménye, hiszen sikereinket, céljainkat csak együtt tudjuk elérni. Ezúton is köszönöm minden munkatársamnak és partnerünknek a munkáját, akik részt vettek a gyártóüzem megvalósításában, amely során számos ötletre, e-mailre, telefonra, megbeszélések sorozatára és a fáradhatatlan kivitelezési munkára volt szükség ahhoz, hogy ma itt lehessünk és megünnepeljük a gyárnak az átadását. A ti tudásotok, elhivatottságotok és a munkátok nélkül ez nem jöhetett volna létre. Zárásként hadd kívánjak mindenkinek sok sikert, kiváló eredményeket és olyan közös élményeket, amelyek tovább erősítünk a csapatunkat. Kívánom, hogy ez a gyár sok éven keresztül virágozzon, sok termék és projektnek a megvalósításába vegyen részt. Legyen ez egy hosszú és sikeres közös útnak a kezdete. Bună ziua, dragi invitați! Bună ziua, stimate domnule ministru adjunct, stimați invitați din partea Ministerului Afacerilor Externe și a Comerțului din Ungaria, stimați invitați din Consulatul Ungariei din Cluj-Napoca, dragi invitați, parteneri, prieteni, colegi. Sunt onorat să vă salut cu mare bucurie și drag la acest eveniment foarte important pentru KÉSZ România. Înainte de a vorbi de inaugurarea acestei fabrici,
aș dori să vă spun câteva cuvinte despre Case România. Suntem prezenți pe piața de construcții din România din anul 2001, realizând sute de proiecte industriale, clădiri de birouri, clădiri pentru activități sportive și recreere pe tot teritoriul țării. Într-un interval de timp relativ mare, piața de construcție este pusă la încercări repetate prin evenimente pe care nu le putem influența direct, cum ar fi fluctuația pieței globale, războiul din Ucraina, crize energetice, pandemie, modificări legislative ad hoc. Ca să poți rezista pe termen lung pe o asemenea piață, este important, în primul rând, să poți reacționa rapid și flexibil și să ai parteneri stabili pe termen lung. Întotdeauna am căutat să avem parteneri care putem lucra pe termen lung, ca să putem livra calitate și seriozitate clienților noștri. Putem spune cu mândrie că am reușit acest lucru și vom lucra din greu ca să menținem acest aspect și pe viitor. Am reușit să construim un nume, un brand puternic și în România pentru Case. Astăzi suntem un jucător renumit și important pe piața de construcții în România. Suntem asociați cu seriozitate și calitate. Acum 7 ani am făcut pasul și în dezvoltarea imobiliară prin preluarea și transformarea unui proiect de spital început și blocat, pe care le-am transformat și le-am valorificat cu succes într-o clădire de birouri de categoria A, realizând în total 27.000 de metri pătrați la Hexagon Office din Cluj-Napoca. După acest proiect am înțeles că trebuie să rămânem și în domeniul de dezvoltare imobiliară, întrucât sunt domenii conexe, iar seriozitatea noastră este apreciată și în acest domeniu. După lucrările pregătitoare și dificultățile specifice Bucureștiului privind obținerea autorizației de construcție, în toamna anului trecut am început construcția proiectului denumit Coralis, unde livrăm peste 200 de apartamente pe malul lacului Grivița, în sectorul 1. Un proiect dezvoltat și construit integral de Case, finalizarea proiectului fiind prevăzut pentru toamna anului 2026. Fiind prezent pe piața de construcție ca antreprenor general, ca dezvoltator de clădiri de birouri și recent ca dezvoltator imobiliar de locuințe, în sfârșit putem face pasul și ca producător de materiale în construcții. Construcții prin deschiderea acestei fabrici în comuna Bădeni, zona industrială Turda. Fabrica a fost realizată prin cofinanțare prin programul HEPA, Hungarian Export Agency, cu o contribuție de aproximativ 1,9 milioane de euro, investiția totală fiind peste 4 milioane de euro. Mulțumim și prin această cale inițiativa Guvernului Ungariei și ne bucurăm că suntem printre primii care reușim să finalizăm o investiție prin această finanțare. Pornim unitatea noastră de producție cu 16 angajați și peste 30 de utilaje pe o suprafață de producție de 4200 de metri pătrați. Am dorit o fabrică unde putem realiza produse diversificate, axate pe mai multe ramuri, unde putem realiza și specificațiile mai severe ale unui proiect. Vom produce tubulatură de ventilație, atât rectangulare cât și circulare, produse metalice, tablouri electrice și prelucrarea diverse table metalice. Aceste produse sunt doar începutul. Vom continua să investim în utilaje și să diversificăm oferta noastră de produse. Scopul nostru este că în termen de un an, doi, să putem produce cât mai multe produse semi-prefabricate. Pentru asta, grupul de firme Case Ungaria are în spate o experiență de peste 35 de ani din producția de materiale pentru construcții. Dorim să valorificăm aceste cunoștințe în producția noastră și să colaborăm pe cât mai multe proiecte și în calitate de furnizor. Din această fabrică dorim să livrăm produse și la proiectele partenerilor noștri, chiar dacă nu suntem noi antreprenorul general al lucrărilor respective. Produsele sunt în curs de agrementare, însă începând din luna mai, puteți să ne căutați cu proiecte unde să livrăm din produsele fabricate aici în Turda. În încheiere, considerăm că această investiție în producție va ajuta la întărirea poziției Case România pe piața autohtonă pe termen lung. Credem și sperăm că după această investiție vor exista și alte posibilități de finanțare, atât din partea Guvernului Ungariei, cât și din partea Guvernului din România. Pe lângă terenul alocat fabricii, mai avem 24.000 de metri pătrați pentru viitoare de extinderi sau alte investiții, zona fiind una foarte bună din punct de vedere al infrastructurii rutiere. În numele Case România, mulțumim pentru Case Ungarie pentru suportul și acordul lor pentru această investiție. Mulțumim HEPA, Hungarian Export Agency, aparținând Ministerului de Externe al Ungariei. Mulțumim partenerilor noștri instituționali și economici care ne-au onorat și astăzi cu prezența lor. Mulțumim tuturor colegilor Case România. Jó napot kívánok, tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves elnök úr, kedves Mihály, kedves várfalviak,
Nagy öröm, hogy itt lehetek ma önökkel. Ez az egyik első olyan projekt, amit átadunk itt Erdélyben, azon projektek sorában, amelyeket magyarországi cégek valósítanak meg a magyar kormány támogatásával Románia területén. Különösen kedves ez a nap számunkra, mert egy olyan cég sikerét ünnepeljük, amelyre az egész nemzet büszke lehet, mert a KÉSZ csoport az a magyar építőipari vállalkozás, amelyik külföldön a legkeményebb piaci körülmények között is megállja a helyét, és óriási sikereket ér el egészen Azerbajdzsántól Németországig, és ez így van most már évtizedek óta. Ez nem egy semmiből jött hirtelen sikerszéria, hanem hosszú idő óta a KÉSZ következetesen építkezik külföldön, nem csak magyarországi megrendelésekre és tevékenységre alapozva a működését, hanem egy széles nemzetközi jelenlétet építve. És ennek a nemzetközi jelenlétnek egy fontos mérföldköve ez a gyártócsarnok átadás. Sikeres tudott lenni ez a cég Romániában. Tudjuk, hogy milyen nagy fejlődésen megy keresztül éppen ez az ország. Tudjuk, hogy milyen nagy verseny van az építőiparban is. Tudjuk, hogy milyen hallatlanul nagy forrásvolumen kerül beépítésre a román gazdaságba évről évre, és egy különösen kiélezett helyzetben tudnak önök sikeresek lenni, amihez külön a magyar kormány nevében gratulálunk, számon tartjuk önöket, és büszkék vagyunk a teljesítményükre. Ez a gyártócsarnok jelképezi a magyar kormány azon törekvését, hogy megerősítse a magyarországi cégek jelenlétét a Kárpát-medencében, Magyarország határain túl, amellett, hogy komoly forrásokat tudtunk adni az utóbbi években határon túlműködő vállalkozásoknak, akik Erdélyben, Vajdaságban, Szlovákiában, egyéb környező területeken tevékenykednek. Emellett hazai cégeket is támogatunk abban, hogy külföldi, azaz határon túli beruházásokat hajtsanak végre, és ebben a sorozatban ünnepelhetjük ezt a mai sikert. Románia vonatkozásában összesen 130 milliárd forintnyi projekt valósult meg ezen politika keretében. Tehát magyarországi cégek ennyi értéket teremtettek ebben az országban magyar kormány támogatásával. Miért jó ez Magyarországnak, miért jó ez a magyar adófizetőknek? Azért jó, mert ezek a beruházások jelentős részben magyar beszállítói háttérrel valósulnak meg, tehát otthon teremtenek munkahelyet, és az a profit, amit majd itt megkeres a cég, a KÉSZ, egészen biztosan jelentős részben Magyarországon fog majd megjelenni, és a magyarországi tevékenységükbe fog beépülni. Minél több a sikeres magyar vállalat külföldön, a világ bármely pontján, de nyilván elsődlegesen itt a Kárpát-medencében, annál erősebb a hazai, a magyarországi gazdaság is. Ez egy nagyon egyszerű összefüggés, hiszen ha megnézzük, hogy Németország, vagy Franciaország, vagy az Egyesült Államok, de akár a kisebb, sikeres nyugati gazdaságok, mint például Dánia, aminek több tízezer exportképes és külföldön erős vállalata van. Ha megnézzük ezt a modellt, akkor egyértelmű az összefüggés egy nemzetgazdaság külföldi sikerei és az ország jóléte között. Úgyhogy erre az útra léptünk mi is. Van a magyar gazdaságban annyi termelékenység, van a magyar államnak annyi forrása, hogy a következőkben is tudjuk majd támogatni sikeres hazai vállalatoknak a külföldi terjeszkedését, amelyek közül példaértékű ez a projekt, amelynek egy nagyon jelentős lépését ünnepeljük ma, hiszen áll a gyártócsarnok, ami alig 3 év alatt szerződéskötéstől eljutott a felépülésig, és hamarosan megkezdődik a termelés, ami itt a régiót el fogja látni kiváló minőségű, magyar gyártmányú építőipari berendezésekkel, eszközökkel. Gratulálok még egyszer, és várjuk a folytatást. Köszönöm szépen!